A természet szüntelen körforgásában, az évszakok változásaiban, tavaszi újulásban és őszi érettségben, nyári gazdagságban és téli álomban, a napok mellett az esztendő a legkerekebb időbeli egység. Napisten havának, azaz júniusnak 13. napján Antal név ünnepe van. Csudatévő páduai Szent Antalnak, vagy Szent Antalkának is hívják. Közben járásáért hívők és hitetlenek egyaránt könyörögnek, a világ szentje. A hét második napja Szent Antalé, mert 9 kedd néven fogadalmi ájtatosság kötődik személyéhez. A csángók a keddi napokon még ma is böjtölnek. Gyergyó csomfalván az istáló ajtajára láncot akasztottak, hogy az állatok könnyen átléphessenek rajta. Legyetek erősek, mint a vas, tartsatok össze, mint a lánc, s páduai Szent Antal őrizzen meg benneteket a vadállatoktól. Mondogatták a gazdák ritusvetés közben. Országszerte ismerték Szent Antal kenyerét, ami fölajánlás a szegények megsegítésére. Szegeden a lilium neve Szent Antal virág. Legtöbbször kezében liliummal ábrázolják őt. Szőkéden azt tartják, ha napján esik az eső, hogy Antal a gombát veti. Gyimesben az égi tűztől védett a szent. Térj meg, sátán, térj meg, menj el a kősziklára, oda, hol a fekete kókisok nem kikirilnek, és az emberek nem járkálnak. Áldott páduai Szent Antal, térítsd meg, és őrizd meg a határainkat, és a vetéseket az égi háborútól. E szöveg elmondása után fészivel, fejszével keresztet karcolnak a földre. Kiszaladtak erre a kiskakas, csipegetni kezdte a ribizli. Figyelmeztette is a tyúkocska. Ne edd meg, kiskakas! Várd meg, míg a ribizli megérik. Nem fogadó szólt a kiskakas, csipegette, és annyit csipegetett, hogy alig bírt hazáig vászorodni. Jaj, fáj, testvérként segít! Okos testvére megtatta orvossággal, borogatást rakott a jobbára. Hamarosan meggyógyult a kiskakas, és kiment a mezőre. Nyár volt. Nagy melegben ugrándozott szaladgált a kiskakas. Kimelegedett, megizzadt, és odaszaladt a folyóhoz, hogy a szomjat csillapítsa. Ne így el, kiskakas! Várj, amíg lehűlsz! Nem hitte a kiskakas, ahol itt a hideg vizet, és miért megbetegedett. Okos testvérkéjel hazavitte a beteg kiskakast. Orvosért szaladt a tyúkocska, nagy üveg orvosságot rendelt az orvos. Nagyon sokáig feküdt betegen a kiskakas. Tél volt már, mire felgyógyult. Jég borította a folyót. Korcsolyázni akart, de a tyúkocska azt mondta neki. Várj, kiskakas! Várj meg, még a folyó egészen befagy. Nagyon vékony most a jég, beszakad és elmerülsz. Hallgatott most már a kiskakas, idősebb testvére, okos tanácsával. Jó éjszakát kívánok, nyugodalmas álmot, falu, város, megpillanok,